Iskolánk Teleki Blankáról kapta nevét, aki a magyar oktatásügy kimagasló alakja. Élete és munkássága máig megszívlelendő. Intézményünk jogelődjét, a Mester utcai női felsőkereskedelmi iskolát pontosan 100 évvel ezelőtt, 1911. szeptemberében alapították. Az épület sok átalakításon ment keresztül, mire elnyerte mai formáját. Szeptember 1-én a becsengetéssel elkezdődött a kiemelkedő jelentőséggel bíró 100. tanév. Programok sokasága jelzi, hogy ez a tanév eseménydúsabb az előzőeknél. Nagy szeretettel köszöntöm a Teleki Blanka Közgazdasági Szakközépiskola minden dolgozóját, a tanárokat, a diákokat, és külön nagy tisztelettel köszöntöm az új diákokat, akik már részt vettek a gólyatáborba, a Búbánat völgyben, és úgy tudom, hogy nagyon nagy sikerrel, a diák önkormányzat vezetésével nagyon nagy sikerrel megtanultak már néhány dolgot, amit ebben az iskolában az eltöltendő évek alatt majd tudniuk kell. Ez az iskola immáron 100 éve létezik. És ez az év pontosan erről szól, erről a 100 évről. Legyetek nagyon büszkék arra, hogy ebben az iskolában tölthetitek ezt a csodálatos ünnepi tanévet, és ebben az évben is nagy boldogsággal, lelkesedéssel nyitom meg a tanévet, és kérem a Jóisten segítségét ebben az ünnepi évben, legyen velünk, és a telekiseknek segítsen mindenben, hogy céljainkat elérhessük. A Teleki Blanka Közgazdasági Szakközépiskolában körülbelül 400 diák tanul. Volt egy játszótársa, úgy hívták, hogy Jani, jó barátja, madártollat
hozott ő neki. Paf a bűvös. Őket 30-40 tanár és 10-15 nem pedagógus dolgozó segíti a tanulásban. Tehát van a földköpeny, alsó köpeny, felső köpeny. És a felső köpenyben is van egy alsó rész. Játékok közt él, Paf a bűvös sárkány, senkitől se fél. Álomország tengerpartján, játékok közt él. A tengert együtt járták, repült a kis hajó. Paf hátára felült Jani, így utazni jó. Sok király és sok herceg, és mind a kalóznép. Köszöntek, ha jönni látták, mert tisztelték nevét. Hogy legyen csomagoló. Igen, mi kell még? Ugye ez a tőke, és... Igen. Álomország tengerpartján, játékok közt él. Paf a bűvös sárkány, senkitől se fél. Álomország tengerpartján, játékok közt él. Örökké él a sárkány, nem úgy egy kisfiú. Színes tollakkal nem játszik a felnőtt ifjú. Egy szürke éjjel aztán Jani nem jött többé el, és Paf a sárkány otthon maradt, bár várta a tenger. 7 fejét búsel rázta, 14 szemmel sírt, és többé nem kell tudnak eztán, így mondják a hír. Mert barát nélkül gyenge, még a sárkány is. Így Paf elbújt a barlangjába, s most híre hangva sincs, pedig ő volt Paf a bűvös sárkány, ki senkitől se fél. Álomország tengerpartján, játékok közt él. Paf a bűvös sárkány, senkitől se fél. Álomország tengerpartján, játékok közt él. Minden évben megemlékezünk nemzeti ünnepeinkről. Egy bomba robbant a szívemben. Tüntetés lesz, testvér, tüntetünk. Forró szívvel és mit se várva egy eszme indult el velünk. Az idő ősködéből pattant és telt vele a csillogó este. Ezrek és ezrek az utcákon. Nem lehet ráismerni Pestre. Az égen 100 csillag hunyorgott, lenézett egy-két vörös fényre. Csattant, kiáltott a jelszó. A rabságnak már legyen vége. Amit ma tartunk, 2 dologról is szól. Számunkra a kötelező örökség október 23-a az 1956-os forradalom és szabadságharc emléknapja. Nem csak nekünk, de a 20. század világtörténelmében sok-sok nép közös ünnepe ez. Láttunk róla filmeket, láttunk a magyarokról sok szépet. És ugyanez a nap az időszallagján, ha vetítjük, akkor 56 esztendő méretett ki Teleki Blankának, aki az iskolánk névadója. 5 évet töltött, ő is börtönben, a hazaszolgálatában, október 23-án meghalt. Koszorúzzuk ilyenkor az ő emléktábláját, tisztelgünk az ő emléke előtt,
magyar történet múzsája, vésőt sok elnyugodott. Vedd föl azt, s örök tábládra vésd fel ezt a nagy napot. Kelj föl rabágyat kőpárnáiról, beteg, megzsibbadt gondolat. Kiálts fel érzés, mely nyögél elfojtott, vérző szív alatt. A március 15-i és október 23-ai ünnepélyeken kerül sor az Együtt a Sikerért Alapítvány ösztöndíjainak átadására. Hogy milyen sokat és milyen keményen tettek a magyarok azért, hogy ma mi itt együtt lehessünk és ünnepeljünk. És azokat ünnepeljük ilyenkor, akik sikeresek, akik küzdenek. Ezért hívják az alapítványunkat is. Együtt a Sikerért Alapítványnak bevezettük nem véletlenül, hogy az ösztöndíjra pályázatot írunk ki. Egy diák azt írta, hogy a jövő nem fogja jóvá tenni, amit te a jelenbe elmulasztasz. Azt írták még, tudom, hogy magamnak tanulok. Az egyik fiú azt írta, hogy a fiúk közül elsőként nekem sikerült elérnem ezt az átlagot, és ezzel szeretnék példát állítani osztálytársaim elé. Gratulálok nekik, és kérem, hogy fáradjanak ki, és vegyék át az ösztöndíjat. Lukács Dániel, a Bettina 12. C osztály. Mohari Nikolett 12. C 5 egész. Ő is megkapja, és Nagy Orsolya 13. C 5 egész. A 9-es diákok az októberi Blanka napon fogadalmat tesznek. Én Fábián Nikolett fogadom, hogy a jelvényt megőrzöm, büszkén viselem, és ígérem, hogy magatartásommal a telekis hagyományokhoz hű leszek. Lányok, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében egy picit húzódjatok közelebb a fiúkhoz, jó?
Bálint, te pedig egy picit közelebb a lányokhoz, csak egy nagyon picit. Még egy picit. A ballagáson kapják meg a végzős évfolyam legjobbjai a jutalomkönyveket, a Teleki emlékplakettet és a Blanka gyűrűt. A tavaszi szünet előtti utolsó nap a diák önkormányzaté. Mindenek előtt a legelején leleplezem azt a csodát, ami ott rejtőzik, a fehér lepel mögött, az a sok-sok fénykép, amit az iskola hátsó udvarában készítettünk, az a sok gyönyörű telekis aláírás. A 100 éves telekinek örök emléke lesz, és örökké ezen a falon lesz. Alapvetően nagyon rendesek vagytok, hogy így megtapsoltok, pedig még nem csináltam semmit, legalábbis itt és most. Ezekben a legfrissebb időkben nagyon érdekes érzés egyébként így majd 30 év múltán betoppanni ide. Egyrészt ugye az épületre nem nagyon lehet ráismerni, mert amikor én ide jártam, akkor még egy kicsit alapvetően máshogy nézett ki. Megható a dolog, megható persze, nyilvánvaló, és nagyon örülök, hogy ennyi friss fiatal választotta magának ezt az intézmény továbbtanulás céljára, mármint az általános iskola után. Hát de meg fogtok lepődni, én énekelni fogok nektek, akárhogy is van, ez a történet végül is, ez lett a szakmám, igaz, hogy már erről ábrándoztam, amikor itt az iskolapadot gyűrtem, annak idején úgy 78 és 82 között. Úgyhogy látom rajtatok, hogy egyrészt nagyon jól vagytok, másrészt nagyon szerettek ide járni, tehát ez tisztán látszik. Aki ismeri a szöveget, nyugodtan pancson bele, hogy is van, figyelj! Fellépések, vetélkedők, játék, vidámság jellemzi ezt a napot. Azért ültünk itt ma össze, szivattyúkon őszín előtt, hogy a két szerelmes házasság kötelékével örök életünkre összekötünk. Van-e valakinek ellenvetés? Felség megérkezett, Harry!
sem vészem akar, néha ilyet sem. Csak egy egyszerű dal sem vészem akar, de ennél többet nem árulhatok el. Repülőgépek, óceánok, fülek a fákon, mezők a virágok, különösságok, amiket látok, egyszer égen hiányok. Ez egy egyszerű dal sem vészem akar, néha éles kell. Csak egy egyszerű dal sem vészem akar, ennél többet nem árulhatok el. Az öreg diák találkozón 346 volt telek is, és 27 az iskolában korábban tanító pedagógus vett részt. A 3 órás program pezsgő és sikeres volt. Hát én 1944-ben kerültem ide az iskolába, akkor kezdtem, és az háborús időszak volt, mint tudjuk. Amikor elmúlt a háborús veszély, akkor indult jobban a tanulás. Ez alatt az idő alatt, amíg a háború volt, nem járhattunk iskolába. Bizonyítványt se kaptunk fél évbe, és kényszerszünetet kellett tartani sajnos pár hónapon keresztül. Aztán amikor elmúlt a veszély, a háború, akkor örömmel neki lendültünk újból a tanulásnak. Ez nem kis nehézséget okozott időnként, mert még a bejárás is nehezen ment. Nem volt rendes közlekedés, és mivel a tanulók nagy része a peremkerületekben járt be, nehezen jutottunk be az iskolába. Én magam is volt, amikor gyalog indultam neki egy pár napon keresztül, hogy az iskolába érjünk. Háromszoros kötődésem is van a Teleki Blanka iskolához. Feleségem 1948-ban, unokám pedig 2000-ben itt érettségizett. A lányom pedig lassan 20 éve itt iskolatitkár. 15 éve 1996-ban az iskola felújítása 85 éves fennállása alkalmából az iskola szeretett volna a névadójáról egy portréfilmet festetni. A lányom akkor elmondta az iskolában az illetőnek, hogy én festőművész vagyok. Ezt megtudva, azon a kérdésről fordult hozzám, hogy vállalnám-e az iskola névadójának a megfestését. Én nagy örömmel tettem, és vettem tudomásra ezt a felkérést, és ezt teljesítettem. Egyrészt örültem, hogy a nőnevelés nagy alakját örökíthettem meg, másrészt annak az iskolának is dolgozhattam, aki annyi személyes kapcsolatom is fűz. Ez elkészült portrét, az akkor 85 éves iskolának ajándékoztam. Hát egy történelmi időszakban kezdtük el az iskolát. Ahogy szeptemberben elkezdődött, októberben kitört a forradalom, hetekig nem jártunk iskolába, aztán akkor is Editkém, hogy is volt az? Hát december vége felé jöttünk be először, amikor már úgy kicsit elcsitultak a dolgok, és akkor jöttünk volna, mert az iskola belövést kapott,
és akkor úgy emlékszem, hogy januárban kezdtük el a tanítást, és akkor a Mester utca 19 szám alatt van az általános iskola, és oda befogadtak minket, tehát mondjuk semmi volt nagyon meleg az osztályban, úgyhogy... Hanem köpeny volt, és kötelező volt a svejci sapka, és hát természetesen mindannyian nagyon utáltuk, és mindig csak itt, amikor már leszálltunk a villamosról, akkor tettük fel a sapkát, de hát volt egy tanárnőnk, aki nagyon szigorú volt, úgyhogy kiállt mindig ide a sarokra, a kapu elé, és akinek nem volt fönt a sapkája, az bizony igencsak fölírta, és intőt kapott, de hát azért igyekeztünk mindig rendesek lenni. Eleinte még csak 5 évenként találkoztunk, és mindig jött az osztályfőnökünk is, és amikor ő elment, meghalt szegény, akkor elhatároztuk, hogy ezután minden évben fogunk találkozni, és minden évben októberben összejövünk, és bizony 18, 20, 25-en mindig együtt vagyunk. Minden októberben. Legrendesebb osztály. Ja, én még nem is hallottam, és nem emlékszek arra, hogy így összetartott volna egy osztályt. Keményen, sportosan, telepisen. Ez iskolánk egyik jelmondata. A futóversenyekre rendre a legtöbb diákot delegálja intézményünk, ezen kívül sok kiváló egyéni teljesítménnyel büszkélkedhetünk. 2,5 éve készülök erre a napra. Hihetetlen sok edzésmunkát végeztem, és végre eljött ez a pillanat, amikor hihetetlen feszültséggel, de iszonyatosan várva már ezt a napot, elindulhatok az első maratonomon. Én 30 kilométert futok, és a Szegdi tanár úrért futom, illetve a Telekiért futom. Mennyit fogtok most futni fejenként? Én 8 és felett. 21-et. 21-et? Én pedig 12 felett. Van egy 100 éves szülinapos csapat is itt nálunk, mégpedig a Teleki! Halló! Ez azt mondják egyébként, hogy közgazdasági képzés folyik, és Magyarország legjobb ilyen iskolája. 3, 2, 1, gyerünk! Az iskolai szavalóversenyen kívül idén kerékpározással emlékeztünk meg a költészet napjáról. Felkerestük József Attila szülőházát, az emléktáblánál koszorút helyeztünk el, majd a Bakács téren részt vettünk egy nagy közös versmondáson. Hiszen 106. évfordulóját ünnepeljük József Attila születésének, illetve a Teleki Blanka szakközépiskola 100 éves fennállását, és kérem az iskola diákjait, hogy helyezzék el az iskola koszorúját itt a költő emléktáblánál. Kertész leszek! Fát nevelek! Kelőnappal én is kelek! Nem törődök semmi mással! Csak a beojtott virággal!
minden beojtott virágom. Kedvesem lesz virágáron. Ha csalán lesz, azt se bánom. Igaz lesz majd a virágom. Minden év decemberében a Corvinus Egyetem Villányi úti épületének dísztermében tartjuk szallagavatóbálunkat. Idén nem csak a végzős diákok, hanem a tantestület bátrabb tagjai is bemutatták, mit tudnak a táncparketten. Az iskola történetében jó pár színjátszókör működött. A legutóbbi társulat régi telekisekkel kiegészülve egy 2005-ben született darabot adott elő az Uránia Nemzeti Filmszínházban. A jubileumi darab hol máshol játszódhatna, mint a Teleki Blanka Leánynevelő Intézetben. Dr. Igéző Tihamér vagyok, a francia és a latin nyelv tanára, de legfőbb ideje, hogy helyet foglaljanak. Kérem, üljenek le! Hölgy, van, nyissak ablakot, hívja a orvost. Tanár úr, hogyha szeretnél, hívhatok orvost és nyithatok ablakot is. Jelentem, Nyalvászki Gizella vagyok, kitörök a ide figyeljen, Nyaloványi vagyok. Hát igazgatónő kitartását, hogy nem is tudom mondjam, hogy rámenőségét, némi ráhatást ugye ismerve, csak nem engedett ebből a dologból, és nagyon hálás vagyok neki is, meg nektek is, hogy be tudtuk bizonyítani azt, hogy van a Telekiben egy olyan csapat, akivel lehet valamit kezdeni, és el lehet esetleg valami újat is kezdeni. A jubileumi tanév elején az iskola minden tanulója és tanára részt vett egy ópusztaszeri kiránduláson. 11 busszal érkeztünk meg a feszti körkéthez. A diák önkormányzat több túrát is szervezett Mátraházára.
Nem csak az országhatáron belül, hanem külföldön is számtalanszor megmutattuk magunkat. Jártunk Angliában, Franciaországban, Németországban, Ausztriában. Számtalan versennyel próbáltuk emlékezetessé tenni a 100. tanévet. Márton napi matematika verseny, E-faktor, Vantét közigazgatás tanverseny, fotópályázat, könyvtárhasználati verseny, logópályázat, teleki, természetesen természettudományi verseny, szavalóversenyek, helytörténeti verseny, így írtok ti, felsorolni is lehetetlen, mennyi mindenben vettek részt sikeresen diákjaink. Centenáriumi ünnepségeink során nem csak a múltról és a jelenről emlékezünk meg, hanem a jövőnek is üzenünk. A Blanka szoborlábánál időkapszulát helyeztünk el, amit 50 év múlva, 2061. március 11-én nyithatnak ki az akkori telekisek. Elérkezett a nagy nap, amikor az időkapszulát elhelyezzük a teleki szobor tövében, és ez az esemény a 100 éves esemény vagy ünnepség sorozatnak egy igen fontos állomása. Sokan kérdezték tőlem, hogy miért van erre szükség, mire jó ez, miért kell nekünk ezt csinálni. Hallhattátok idén is nagyon sokszor, hogy milyen fontosak a hagyományok, milyen fontos a múlt, milyen fontos a jelenünk, hogy megmaradjunk, és ennek a szellemiségnek a tulajdonképpen következményeként helyezzük el ezt az időkapszulát, a jelenünknek egy darabját adjuk át ezzel a jövőnek. 2061. március 11-én minél többen legyünk itt, legyetek itt a feltárás napján. Ti 60 valahány, mi 70, 80, 90, vagy talán 100 valahány évesen, és büszkén meséljük majd az akkori telekiseknek, hogy pontosan mi is történt ezen a nagyon szép napon. Ezek vagyunk mi, a 2010-2011-es év telekisei. Teleki Blanka is ezt akarja, legyen belőlünk egyetemista, legyen